Hát az a helyzet, hogy ez nagyon durva. Oké, szóval az a helyzet, hogy retteltesen korán van. Hogy miért keltem ilyen korán, azt mindjárt elmondom. Ha valaki látta a tegnapi videót, akkor tudja. Viszont aki nem látta, annak gyorsan összefoglalom. Szóval a helyzet az, hogy a Coca-Cola meghívott egy eseményre, vagy rendezvényre, inkább egy eseményre, ami egy gyárlátogatás, tehát indulunk lassan a Coca-Cola gyárba, de ezen kívül még egy csomó olyan program van, amiről igazából nem tudunk semmit. Ez az esemény 30-án, kedden, azaz ma van, viszont én azt hittem, hogy 30-a a szerda, és ezért hazamentem hétfő este Vácra, hogy én kedden délelőtt 8-ra elmenjek fodrászhoz, viszont felhívtak hétfőn délután, hogy ugye akkor jövök ma kedden 8-kor. Itt jöttem rá, hogy ezt az egészet elrontottam, úgyhogy ma reggel 5 óra 20-ra mentem fodrászhoz, és úgy rohantam be Pestre, hogy a dugót elkerüljem. Most éppen itt vagyok a lakásomban, összeszedem a ruhámat, amit vinnem kell, és innen indulok át a BME-hez, ahol meg vár ránk a busz, ami visz a Coca-Cola gyárba. Szóval egy kicsit azért sikerült megszivatni magam ma is. Egyszerűen fogalmam sincs, hogy a kóla mit találhatott ki. Egy olyan meghívót kaptunk, amiben annyi volt leírva, hogy itt-ott kell találkozni, ide jön a busz, ugye a műegyetem rakpartra. Meg pár meglepetéssel készül nektek, hozzatok fürdőruhát, stb. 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 Anna! Szia, anyai pacsi! Ez megy? Ó, halló! Ja? Halló, rakd bele a vlogba! Megyünk és iszunk egy kis kólimonádét. Na hát az a helyzet, hogy megérkeztünk ide a gyárhoz, itt van mögöttem a Coca-Cola gyár, és most fogunk beindulni, bemenni egy ilyen gyárlátogatásra és egy workshopra, úgyhogy most pár jelentet nézzünk meg bent, utána pedig valamilyen meglepetéssel készülünk a Coca-Cola. Fogalmam sincs, hogy mivel, mert nem mondták el, állítólag bent fogják elmondani. Jaj, már benn van a kocsában. Jaj, köszönöm! Anna, öltöz valami szexibe. Felöltözök neked, Harry. Ó, köszönöm. Olyan sejmes ez az anyag, ez miből készült? Ez a napfény. Olyan jól szól. Szexi, átfedeti szexibe van. Na, igen, készülök a... Randizni mi? Igen. Remélem tetszik. Mik a variációk? Szóval, hogy jobb? Így? Igen, igen. Vagy így? Előző milyen volt? Jó, ez jobb, ez jobb. Jó, jó, akkor ez lesz jó. Ugyanúgy néz ki mindenki. Az jobb, mint hogyha ilyen a héttörpe lennénk, vagy ilyen minyonok, vagy nem tudom. Itt az amúgy tényleg ilyen minyonok. Én beleillek a héttörpe dolog. Már reklámos, már reklám. 40 fok van, és egyszerűen megfukkadok, de muszáj volt tartom. Na, az a helyzet, hogy most jöttünk egyébként bent a gyárból, ahol rohadtul meleg volt, viszont tök jó kaland volt az egész. Hogy érezted meg a győző? Én, nekem egy álmom vált ma valóra, úgyhogy szuper volt. A többiek még benn vannak, mert mi kijöttünk drónozni, még ott van Zsombor, aki ugyanúgy kamerába beszélt. Cső, Zsombor. Valaki nagyon nagy forma a Coca-Colánál, mert Dunaharasztiban van egy wakeboardpálya, és wakeboardozni megyünk, úgyhogy most várjuk a többieket, hogy most ilyen jöjjenek ki, és indulunk oda. Köszönöm.
Tapoljatok le! Miért? Na hát az a helyzet, hogy megérkeztünk a Dunaharaszti wakeboard pályára, és az az igazság, hogy én kb. Egy éve nem wakeboardoztam, ma viszont másodszorra kiálltam, és imád tudok menni köröket, úgyhogy rohadt jó érzés. Igen. Nézd, mi van most meg? Az tényleg magas. Akkor már a kötelet. Harry, toljad, végigmész, nem? Persze. Letolod az egészet. Kérlek, az összes ugratón szeretném, de leginkább abban a kanyarban, ahol oda felugratnál, jó? Ez jó lenne. Igen, igen, jó lesz. Szia, Fruzsi! Csukolatlan csodálkozik! És még ilyet! Köszi! Dark Sick Nights! Jetski szíj! Dark Sick Nights! Igen, ez a terve volt! Tiszta szígyen! Whatever! Mit csináltok? Karaoke kihívás! A Vitó Zsombor csatornán! Kiveszített! Közel van! Igen! Gondolom! Csepp! Az úzunk drónon! Deutschland! Az olyan nem! Tudom, hogy imádod, mikor belebeszélek. Ó! Szia! Hello! Hát sziasztok, én James vagyok. Sziasztok! Bemutatlak titeket egymásnak, jó? Ez itt, hogyha minden igaz, akkor a Henrynek a vlogja. Ez pedig itt, a Vitó Zsombornak a vlogja. Ismerjétek meg egymást, srácok! Benny, ez az első? Elveszik el. Júj, ez is egy clickbait. Bal oldalival mész föl. Igen, ilyenkor arra figyelj, most megfordítottad a drón. Ha előre tolod, akkor tudod, ilyenkor a irányok változnak. Örültem. Ja, ilyeneket nem tudok. Most sikerült. Most már tudtad. Ciao. A drón mindig egy hatalmas látványosság, és hogy láttátok, a srácoknak is eléggé bejött. Viszont még mielőtt vége a mai vlognak, a Coca-Colától kaptunk pár apróságot, nem tudom, mi van benne, nem bontottam még ki, úgyhogy gondoltam, hogy gyorsan kibontom. Nézzük, van benne egy fekete pulcsi, ami valószínűleg nem lesz rám jó, mert a Coca-Cola szerintem nincs tisztában azzal, hogy mennyire nagy vagyok. Oké, sikerült tévednem, tisztában vannak vele. Na és ezen kívül van még egy, valószínűleg ez egy törülköző, szóval most nem fog kibontani. Szóval köszi szépen, Kóla, nagyon-nagyon jó volt a nap, nagyon jó volt a gyárlátogatás, nagyon jó volt a wakeboardozás, ezt tök jó kitaláltátok, legyen még sok ilyen. Nektek pedig köszönöm szépen, hogy ma is itt voltatok velem, ne felejtsetek el feliratkozni, ne felejtsetek el követni Instagramon, és holnap ugyanitt találkozunk. Sziasztok!